Nagy tisztelettel köszöntök mindenkit a mai alakuló ülésünkön. Mielőtt bármit is elkezdenénk, vagy bármi is történne, kérem, énekeljük együtt a himnuszt. Megállapítom, hogy a 7 megválasztott képviselőből 7-en jelen vagyunk, így az ülés határozatokban, ezzel azt meg is nyitom. A ülésről akárcsak bármelyikről jegyzőkönyv készül és felvétel. A napirendi pontokat megkaptátok, azt szeretném kiegészíteni a 15-kel, a könyvtáros álláspályázat elbírálásával. Vélemény, kérdés a napirendikkel kapcsolatosan. Amennyiben nincs és el tudjátok fogadni, kérem készfeleméssel jelezzétek. 7 igen szavazattal elfogadásra került. Első napirendi pontunk, helyi választási bizottság elnökének tájékoztatója a helyi önkormányzati képviselők és polgármester választás eredményéről. Üdvözöllek! Még egyszer nagyon sok boldog születésnapot kívánok, és szeretném átadni a szót a korrektívukat. Köszönöm szépen! Tisztelt polgármester úr, jegyzőasszony, tisztelt jelenlévők! Egy rendhagyó választáson vagyunk túl. Június 9-én az ország településein megválasztották a helyi önkormányzati képviselőket és polgármestereket, akik a vonatkozó jogszabály értelmében tisztségüket a megszokottól eltérően csak októbertől láthatják el. Helyi vonatkozásban is rendhagyó volt a június 9-i választás. Én 1990 óta közreműködtem valamennyi helyi választásnál, de eddig először fordult elő, hogy Jászentandráson csak egy polgármesterjelölt indult. Az önkormányzati képviselői mandátumért indulók száma is minimum rekordot ért el, 12 jelölt neve szerepelt a szavazólapon. Összehasonlításként elmondom, hogy településünkön a legtöbb polgármester jelölt a 2016-os időközi polgármesterválasztáson indult, 7 fő. A legtöbb képviselőjelölt pedig az 1990-es választáson összesen 41 fő.
E rövid kitérő után szeretném ismertetni a Helyi Választási Bizottság június 9-i választással kapcsolatos tevékenységét, valamint a helyi választás eredményét. A választást megelőző eljárás során a bizottság április 23-a és május 3-a között megtartott 3 ülésén nyilvántartásba vette a jelölteket. Egy polgármesterjelöltet és 12 képviselőjelöltet. A nyilvántartásba vétel során visszautasításra nem került sor. Május 6-án sorsolással döntött a bizottság a jelöltek szavazólapon történő megjelenítési sorrendjéről, majd május 14-én a szavazólapok adattartalmát hagyta jóvá. Június 9-én településünkön rendkívüli esemény nélkül lezajlott a polgármester és képviselőválasztás. A szavazás 2 szavazókörben történt. A szavazatszámláló bizottságokban 3-3 választottak, 4-4 megbízottak és 1-1 jegyzőkönyvvezető dolgozott. A helyi választási bizottságot feladatának ellátásában a helyi választási iroda vezetője segítette. Valamennyi közreműködőnek köszönjük a pontos, lelkiismeretes és kitartó munkáját. Településünkön a választói névjegyzékben szereplő választók száma a szavazás napján 2105 fő volt. A választáson megjelentek száma 1194 fő. Ez 56,72%-os részvételi arányt jelentett. A helyi választási bizottság a 2 szavazóköri jegyzőkönyv adatainak összesítése után megállapította, a polgármester jelöltre leadott érvényes szavazólapok száma összesen 989 darab, az érvénytelen szavazólapok száma 197 darab, a képviselőjelöltekre leadott érvényes szavazólapok száma összesen 1171 darab, az érvénytelen szavazólapok száma 23 darab volt. A szavazólapon szereplő sorrendben jelöltenként az érvényes szavazatok száma a következők szerint alakult. Polgármesterjelölt Kolláth Bálint 989 szavazat. Képviselőjelöltek Banka Béla 378, Bagdi Attila 410, Nagy Tamás 676, Gyarmati László 220, Gonda László 631, Kelemen József 460, Kókai Béláné 620, Hegyi Zoltán 506, Kerek Krisztián 357, Budai Magyar Gabriella 257, Torba Tamás 677, Kozma István 693 szavazat. A leadott érvényes szavazatok alapján a helyi választási bizottság a 21/2024 6 hó 9 számú határozatában megállapította, hogy Jászent András község polgármestere Kolláth Bálint. A 22/2024 6 hó 10 számú határozatában megállapította, hogy Jászent András község önkormányzati képviselői Kozma István, Torba Tamás, Nagy Tamás, Gonda László, Kókai Béláné, Hegyi Zoltán. Tisztelt megválasztott polgármester és képviselőasszony, képviselő urak! Ezzel a mandátummal nem csak lehetőséget, de kötelezettséget is kaptatok arra, hogy településünk érdekében eredményesen és sikeresen tevékenykedjetek. E munkához mind a maga, mind a helyi választási bizottság nevében erőt, egészséget, sok sikert, és nem utolsó sorban nyugodt légkört kíván. Ennyiben kívántam a tájékoztatást megadni. Köszönjük szépen. Köszönjük. Úgy legyen. És vissza is adnám a szót rögtön. Mert akkor a második napi rendi pont szerint a képviselőtestület tagjainak az eskütétele következik. Ez szerintem állva fogadjunk. Az esküszövetet elolvasom, én utána a nevet, a végén pedig meggyőződés szerint az utolsó mondatot mondjátok. Én
Becsületemre és lelkiismeretemre fogadom, hogy Magyarországhoz és annak alaptörvényéhez hű leszek. Jogszabályait megtartom, és másokkal is megtartatom. Képviselői tisztségemből eredő feladataimat Jász-Szent András fejlődésének előmozdítása érdekében lelkiismeretesen teljesítem, tisztségemet a magyar nemzet javára gyakorlom. Isten engem úgy segéljen. Köszönöm szépen. És akkor kérem, maradjanak állva. Most pedig egy számomra megtisztelő feladatnak teszek eleget, átadom a megválasztott képviselőknek a megbízó levelet. Horva Tamás. Nagy Tamás. Hókai Zsóvani. Köszönöm szépen. Kozma István. És akkor megkérek mindenkit maradjon állva, mert a polgármester úr esőtétele következik. Én Koller Bálint becsületemre és lelkiismeretemre fogadom, hogy Magyarországhoz és annak alaptörvényéhez hű leszek. Jogszabályait megtartom, és másokkal is megtartatom. Polgármesteri tisztségemből eredő feladataimat Jász-Szent András fejlődésének előmozdítása érdekében lelkiismeretesen teljesítem, tisztségemet a magyar nemzet javára gyakorlom. Isten engem úgy segéljen. Köszönöm, akkor egy is foglalkozom. Gratulálok minden megválasztott képviselőnek. A negyedik napirendi pontunkkal folytatjuk. Előterjesztés Jász-Szent András községi önkormányzat képviselőtestületének szervezeti és működési szabályzatáról szóló 16/2023. december 20-ai önkormányzati rendelet felülvizsgálatáról. Jegyzőasszony átadnám szót. Ahogy az előterjesztésben is leírta, a kötelezettségünk testület felállásakor az SMS felülvizsgálata. A felülvizsgálat során technikai jellegű módosításokat végeztünk el,
egy hivatkozás javítása történt meg, a gazdasági program elnevezés változott gazdasági program és fejlesztési terv megnevezésre, és ezen kívül hiányzott az SMS-ből az ideiglenes vagy úgymond eseti bizottságnak a létszámának a meghatározása, és ezt javasoljuk hétfőben meghatározni. Egyéb módosítást a felülvizsgálat nem eszközölt. Köszönöm szépen. Kérdés, vélemény? Akkor amennyiben el tudjátok fogadni az előterjesztésben leírtakat, kérem készfelmeléssel jelezzék. 7 igen szavazattal elfogadásra került, és most egy kötelező szünetet iktatunk be, ameddig hatályosítja a jegyzőasszony és a jegyzőasszony a rendeletet, mert csak úgy tudunk tovább menni majd a többi napirendi pontban. 10 percben, 26-ig akkor szünet.